Hát, na, sziasztok, hát ez 24 vagyok, és itt van velem a videóból betelefonáló, mármint Zsoca 66. Hi. Bélbekölözni fogunk meg az... még mást is, de most egyelőre bélbetől, igen. Na, hány menetet menjünk? Mondjuk 10-et. Menj. Arena 3, én már bejelentkeztem, Arena 3. Azt hittem, hogy 3 menetes, legyen inkább 3, másnak is kell. Másra is kell majd idő. És én is beléptem a 3-asba, szóval akkor 3 a 3-asban. Jó? Nem, 8-an vagyunk a 3-asban. De nem úgy, hogy 3-ot a 3-asban, szóval menni fogunk 3 menetet a 3-asban. Oké. Szóval kilépünk, azon, amint kidobol, aztán bejelentkezünk, így van. 13, 12, 11, És valaki 10. kijelentkezett. Hát ez szép. Köcsög. Arena. Most nem indult el. Elindult, csak valaki kilépett. Játékosok száma 7, szükséges a 8. Hát, játék 30 másodperc múlva indul. 10 vagyunk, Na, akkor jó. Emberek, ha látjátok ezt, akkor szurkoljatok nekem. Mit látnak? Ha látjátok ezt a videót, akkor szurkoljatok nekem. Amúgy valószínűleg nyerni fogok 3-ból 3-at, úgyhogy nincs sok az aggodalomra. Ja, amúgy ez lesz Vagyok melletted? És krétát. Na most építsünk normális krétát, nem úgy, mint múltkor. Hát igen, múltkor megépítettük Kréta szigetét. Kréta szigetét, mi nem lesz túl. Én szerintem egy kis kvarcot fogok. Most ilyen... Ja, amúgy a csatornád linkje ott lesz a leírásban. Melyik? Mert több is van. A jobbik. Oké. Te miből építed a fehér krétát? Én kvarcból. Én vasból. Nemrég néztem ilyen néhány buildbattle-ös videót, és ott tudod, mit kellett csinálni? Mit? Mesteremcé feliratot. Igen, a mesteremcé szerveren játszunk, aki nem tudná. Azt elmondtam az előbb. Nem baj. Te milyen krétát csinálsz? Én csináltam egy fehéret, azt meg mondjuk egy sárgát. Piros? Talán. Na ez így mennyi? Ez kb. 15. Így. Kb. Akkor itt. Amúgy nem baj, ha közben hangosan beszél? Nem. Kilenc játékos van, nemrég még 10 volt, nem? Na, egyforma vagy? Istenem, úgy számoltam, hogy az egyik 15 és a másik 12-t számoltam, és magasabb lett a 12-es, így kell legyen. Én nem meg, én fektetve csinálom. De abból magasan kezdenek az emberek szavazásnál, tudod. Akkor azt látják, hogy fektető van. Amúgy megköszöntünk mindenki más, aki benne lesz a videóban, csak úgy mellékesen, akik most nem Skype-olnak velünk, és fent vannak, már nem tudjuk, hogy van a Skype-juk, vagy nincs. Mindegy. Nem leszek kész. Látod, hogy mennyi idő van még? Biztos kész lesz rá. Nem, már be kell foltoznom egy nagy lyukat a táblán. Igen, én táblásat csinálok. Nem. Kis táblát.
írok. Fehér, sárga és Bazd meg. piros kréta. És Nem igaz, hogy leesek. Hülye játék. tudok még egy kis krétaport. Így. Én fáradt vagyok. Szerinted én 6 órakor értem haza. Én meg 7 óra 20-kor. De én ezelőtt nem is voltam addig otthon. Csak mondanám. Én foci edzésen voltam. Meg otthon sem voltam addig. Sok ideig, amit mondtam. Ez így jó lesz. Nem tök menő lesz, de nem mondhatják azt, hogy ez bények. Na, még van 3-4 perc. De akkor is jó lesz. Hót lehet oldalra tenni? Hót? Nem tudom. Hova? Itt ilyet. És 2, 1. Ne! Nem tudtam befejezni. Ez a tiéd? Nem. Nem tudom, ez nekem elmegy. Elmegy. Egy ilyen vastag rétet azért még nem láttam. Az enyém nagyítva lett. Na, ez az enyém. Itt lett volna a Kréta felirat. Zsírkirály. Amúgy meg ne lepődjetek meg a nevemen, mert sikerült elírnom a regisztráláskor, mert elfelejtettem már mi a szavát. Ez meg mi? Na jó, Ez egy gagyi. elmegy. De ez itt mögötte, nézd meg, ott van mögötte. A kréta mi? Tudom. A krétát ezt itt még... Na ez az enyém látott. Piros, fehér és sárga. Kréta. És itt van a... Hát, nagyon jó. Helyett atomkirály. Krétapor. Kis ez mi? Ez egy rózsaszín levágott kréta fekete. Ez egy ilyen levágott rózsaszín szamált farok? Vagy ez egy... Kréta fekete, az van ideírva. A lapra miért írnának krétával? Azt mondom. Mert sír Kréta talán. Na jó, Ez mi? tudom. Na jó, ez. Elhajlott kréta. Mint a... Na nézd ide, mit csinálok itt az egyik oldalán. Tudom, azt én is tudom, mint pakolgatni. Ez egy új, csak nem akarom mondani. Ez 1/1. Elmegy. De nézd, ez itt egy új, azt nem kell mondanom, hogy melyik. Látszódik. Ha itt nézzük. Az elejébe kellett volna még egy kicsi sárga. Na jó, ezzel. Nézd ide, esik az eső. Piros. De is elmegy lesz szavazol. Aha. Hogy jött be a start menüm? Mindegy. Ezt a... Úristen, ez mi? Zöld kréta, rózsaszín kréta, lila kréta, fehér kréta. Elmegy, mert azért van néhány kréta van, amit az nincs...
Én mindenre elmegyet teszek. Ő nyert! Áro... Ő Ez, nyert! ez a... Ő... Gyorsan szavazzál, hogy itt, ha még a másra szavaz. Nézd ide! Gyorsan, lébe, hármasoréna! 3-as megvan. Betudtál? Megvan. Hú. Itek csak a... Mit csinálunk ezután? Hát de még jön egy menet, utána Bedwars, vagy valami ilyen aktívabb menet. Hunger Games. Ja. Vagy Sky PvP. Vagy ez Sky az PvP útvesztő, azt kipróbáltad, én kipróbáltam, nyertem is. Első. Én nem. Ezt már láttad, hogy az mi? Sky PvP-ben nagyon pró voltam, Én csak is. miután... Na, laktól! Hú, Úristen. na jó, ezt szerintem tudom, hogy mit fogok. Először is fogok néhány ilyen feketét. Hú. Most pont a saját telepemre kerültem, mert itt vannak eldobva sárga, piros szőnyegek. Csak az enyémem volt. Most a sajátomra kerültem. Ez jó. De szerintem mindenkinek megvan a saját telepe, nem? Hova mindig őt dobják be. Vagy csak ez is véletlenszerű. Na, de én most mit csinálok, az olvass el jobb oldalról. Nem, amúgy ezek a kerekek. Teljesen komolyan. Na jó, ez így túl nagy lesz. Hogyha ezt csinálom, kisebb le. Nem akarom megint túl méretezni. Amúgy ez az egész videó csak egy kamu, mert Emlékszel izé órán? Számtek, Nem, matek, hanem német, tesi, technika. biológia órán osztálytársunk azt mondja, hogy neki van vashiánya. Másik azt mondja, akkor egyet traktor. Ja, igen. Még csak így bámészkodok, mint ha nem lenne semmi dolgom. De legalább megvan a kereke. Az nekem is. Te hány blokkra csináltad? Hát ez egy ilyen 4x4-es. Nagyon gyorsan adok magamnak valamit. Nem csalok. Mi az, hogy nincs jogom ehhez? Nincs jogom bariát venni magamhoz. De akkor mégis hogyan csináljam meg a tetejét? Azt egy szőnyegből akartam. Hú, ez nagyon rossz lesz. Ezt nézzétek el nekem. Nem nézzük. Elmegyet rakunk rá, vagy gagyit. Igaz? Ja. Hát ez nagyon rossz lesz. Ez nagyon... Mondjak egy jó ötletet? Rakj el a sajátodra gagyit. De azt mégis hogy? Legyél képes rá. Tudod, aki pró, az a sajátjára gagyit ad. Na jó, talán kezd. Buszvezető bácsi. Én tudom, miről van. Én tudom, fel. Na mi? A busz. A busz. Na ez azt. Na, ilyet nem tud senki építeni. Ez egy Csak? nagy lakás bínaság. Vár. Jó. Buszvezető bácsi, én tudom mi a gond.
hogy kell nekem? Milyen kell nekem? 1 perc maradt? Nagyon most komolyan. Elrontom én is, hidd el. Az enyém nagyon rossz, ez egy ilyen minibusz. Hát akkor az enyém már csak jobb lehet. Tényleg minibusz. Úristen. Egyik osztálytársam azt mondja, hogy GTA-zott a múltkor, és beért egy csaláskódot, és meghalt. Na jó, most magamat szidom. Minibusz. Hogy olvasd el, mit írtam. Itt van szék? Vagy csak állvány? Ó, és nem tudtam befejezni. De még mindig itt van a tábla, és a kezemben ezt be tudom fejezni. Nem lehet. Én is próbáltam már. Busvártő bácsi. Tudom, mi a gond. Mi? Hogy hülye vagy? Na nem már, ez egy kiskorúak is nézheti. Ez az enyém. Na ezzel viszont atomkirály lettem úgy. Enyém. Tudom, Ezzel vajon nyerek? ez atomkirály lettem. Hát, amúgy nagyon jót szavaztam volna rá, vagy... Meg mi a... Befejezetlen, na befejezetleneket nem nagyon szeretem. Gagyi. Az enyém végül is befejezetlen volt. Nem nagyon látszott rajta, csak amelyiken ennyire látszik, hogy befejezetlen, az akármilyen szép, az... Ez a tiéd? Igen. Tökéletes lenne. Minibusznak tökéletes. Teherautómat, köszönöm. De minibusz... Hát elmegy. De minibusznak akkor is tökéletes lenne, most nem? Hát akkor egész jó. Egész jót szavaztam rá. Ez valami nagyon jó. Atomkirály, ez tényleg. Hát olyan be is lehet szállni. Hol? És becsukják az ajtót. Ez sárga kis mozdony. 2, 1, Gagyi. Ez valami. Az lenne a jó, ha... Ez egy ilyen, Az le... ez egy ilyen DeLorean, tudod, most nyomja ki itt a szárnyát. Látod? Ez ilyen, tudod, tudod, ezt a cirkuszban szokták használni a bohócok, ezt az autót. Gyere be, nézd meg, mit csinálok. Na ez azért szép lett, nagyon jó. Itt szántja maga után a földet, itt jön ki belőle a füst is, itt a lámpája, és fel lehet mászni. Mesterket készít. Készítette. Na ő nyert. Na neki azért... Na ő azért megérdemli. Én is megérdemlem. Jó, de azért jó lesz. Na akkor per lobby. 3. Jó van, na. Vagy menjünk akkor 3-asba? Menjünk még egy menetet. Gyere! 8-an vagyunk. 9. Már mindjárt jövök. Pillanatot, úgyis nem tudom eltartani. Itt vagy? Kerecsen sólyom! Dögölj meg. Kerecsen sólyom. Mi van vele? Hát most
Kerecsen solymot kell csinálni. Na jó, akkor lobby. Én szerintem kell lobby. Én már azt sem tudom, hogy mi az a kerecsen sólyom. Már ki is léptem. De Én még megcsinálom. Mert én egyet akarok nyerni. Nem úgy, mint te. na de... Te addig mehet. De hogyha azt sem Te tudom, ad- hogy mi az a kerecsen sólyom, akkor az jó. Azt tudom, hogy biztos egy kerecsen, vagy mindegy. Egy sólyom, ami kerecsen. Lépték. Én addig parkőrözök itt. Keres rá mindképp. Please. És mondd el milyen, mert én sem tudom. Na jó, rákeresek kedved. Csis. Mivel sólyom szerintem szürket a tolla, ami most kőből lesz. Aj, de kár. Ez kemény képek. Na, nem, itt volt a Wikipédia. Igen, ez most nem csak Mester MC, hanem Wikipédia MC. Hát ilyen barnás, a hasa fehér és fekete csíkok vannak rajta, lába ilyen világosabb, feje ilyen szürkés, fehér, szürke, a nyaka úgy fehér. Akkor ezt jól elrontottam. A szárnyán belül így fekete csíkok vannak, a lábán is fekete csíkok vannak, és veszélyeztetett ezt, mert itt érték 1 millió forint. 1 millió. 1 millió. Hét ki azt, hogy 1 milliót kell fizetnetek, hogyha nincs rajta a feje. Ilyet ki. Nem, én 1 most milliót megint. kell fizetnetek, hogyha nincs rajta a feje. 2016 legnagyobb beszólása. Az jó lenne. Nem tudok eljutni az első checkpointig. Én gyakorolok a Sky PvP-re. Na, csak azért. És checkpoint 2. Ne. Parkour. Nem lehet használni a tabot. De az jó lenne. Ez az. Feljutottam parkörben. De van itt legalább valami? Dégy nagyik bosszi háza. Na. Na de könyörgöm, legalább rébusz nincs itt. Cuccok. Hú, de prón nézek ki így. Nézzük, mit tudok még felvenni. Nem ez. Nagyobban kell. Nem. Hát akkor. Nézd. Most valamilyen jó cuccot keresek magamnak. Tudom, én addig keresek egy szervert. NSC szerverek. Előbb nem akarsz egy kicsit bújócskázni? De az jó. Én bújócska 2, ott várlak. Fél perc és vége a menetnek. Akadt egy kis probléma. Át kell költöznem a másik szobába. Egy pillanatot már itt vagyok. Jó, itt vagyok, és lehet folytatni. Melyik szerven is vagyok? Úgy tudok, hogy bújós. Úristen. Valaki csinált egy fekete szart. Hú,
egy fekete nyulat, aminek kék a szeme, és madárlába van. De mit tudtál csinálni? Valaki csinált egy pink fejű, barna lábú, fekete valamit. Most én nem fogok szavazni semmire se. Figyelj, ha te mennyire tudtad megcsinálni azt, amit mondtam? Sólyomról. Mit? Tudod, itt ilyen, itt olyan, itt csíkos, ott Szőrkelet. az mennyire sikerült? A mi kis torfrészünknek. De menjetek már innen így. Most így... Jesszom. Nem tudok olvasni, mert ide állnak 6000-en. Tudom, azt én is megszoktam már. Az valaki csinált egy ilyet, hogy az a víz alatti világítás, meg tök, és itt felül van egy olyan felület, hogy Mesterem C 6504 65432, mindegy. Tudom, az nyerte az előző. De pró vagyok! De pró vagyok! 3 pró. Ez valaki csinált egy ilyen földből készült szemű pingvinféleséget. Nálam pró. A parkőrös még nem láttatok? Akkor Bujócska 2-ben? Aha. Várj, most nagyon belejöttem. Happy április 1-je. És ügyes mi itt csak annyi na, Bujócska 2. Valaki csinált egy ilyen konkrétan szavazt. Na jó. Végigvittem a parkört, és csak annyi volt, hogy fent volt egy tábla, hogy ügyes voltál. Na jó. Soha többé nem fogok azzal a parkörrel játszani. Aki azt kéri, hogy csináljon meg, Az enyémet be sem mutatták. úgyhogy be sem mutatták. Úgyhogy, tudod, a végén bemutatják az összeset, és az enyém nem volt köztük. Az kemény. Már show elosztóba vagy? Aha. LSC szerverek, Bujócska 2. Most már megyek a spawnra. Megjelent valaki. Ez nem te vagy. Először egy ilyen körhelyre kerülsz. Hogy? Mondd még egyszer. LFC szerverek. Várjál, már show elosztó. Van az RSC szerverek. De ott A 2-es. Bekülsz egy külszobába, és ott van az, hogy spawn tábla, és rákattintasz. És ezt várjál, Bed Wars, nem bed. Sky PvP, Survivor, PvP game, Fun minigame. Ja, itt van. És 2-es. És először egy külszobába fogsz kerülni. Na, itt vagy, jó. Akkor erre gyere. És hova menjünk? Te Na, itt van vagy, a menj. legalsóba kattint. Hol? Legalsó, itt a tábláknál. Még bele. De nem az rossz, ez a bal oldalt, ez a waiting. Bal oldal. Nem a legalsó, ezt nézd. Látod? Hol vagy? Hol? Gyere már ide a táblákhoz. Bal alsó. Nem, ez itt, amit ütögetek, látod? Amit törik. Ott mi? Itt van James. Mindegy, menjünk horror alsóba. Gyere az alsóba, mert én nem tudom, hogy kell. Alsóba mentem. Oké. Hol vagy? Most menjek ide a hátsó parkörhöz. Hogy nem azért... Na jó, lehet, hogy... Valamit elmondok nektek, én nem nagyon szeretem... Sőt, nem igazán kedvelem most a James nevű videót, de most azért mentem ebbe, mert ő azt
Aréna indul, 3, 2, 1. Jó. És én vagyok a kereső. Én vagyok a kereső. Meg még ez az Aronka MC. Igen, nem szeretem James MC-t, de most azért jöttem fel, mert nagyon ő kérte. Onnantól, hogy ő kérte, mert ott volt a neve előtt az, hogy admin. És igen, James admin. Hát ezzel 24 kereső elindult. Féljetek! Én már úton vagyok. Amúgy még egy menetet majd, mert hát megtaláltak. Mi volt? Egyből elkapott Áronka. Áronka elkapott. Mi az, hogy 2 token hozzáadva a karakterhez? Nem tudom, biztos itt lehet elkölteni. Melyik szerveren? Ki tudom nyitni a pókhálókat. Várj, megnézzek. Neked is megszakadt a kapcsolat? Aha. Akkor menjünk Bedwarsra. Bedwars szerverek? Aha. Azt mondja, egyesre menj. De tudod, Bedwars 2 10-től 22-ig B-nyeremény. Arra. Csak 2-es. Nincsen ilyen izém. Akkor menj a táblához, kattints rá. Jobb klikkel is, meg bal klikkel is megyek, de nem. Akkor menj tovább, és vannak káryak, és fölötte is van tábla, az már működni fog. Nekem sem működött a tábla, amikor a tábla, és akkor azt használtam az ágyat. Mert fölött itt voltak. Melyik? Bedwars 2? Igen. A bőr. Bedwars Ott benne egybe menj, egybe. Egybe? Egy. Igen, egybe van írva. Te Istenem, itt állnak hotelzre. Te hol vagy? Nem tudom, én itt most eljöttem. Én végül is elkerültem az egyes szerverbe. Tele van. De akkor is fel tudtam jönni. Tényleg állnak itt vagy hotelzre. Amúgy annyit segítek, hogy középen van ilyen magasugró ott, ez a mindenható ugrása. Na, a lobbyban van a clone bed, arra kattints rá. Beléptem. Nem baj, én már beléptem valahol. Clone bed. Nem tudom, valahol valami. Válasz csapatot és kiderül. De az egyes szerveren vagy, ugye? Van sárga, piros, zöld és kék szín. Úgyhogy valószínűleg nem. Én meg egyikbe se léptem be. A türkiszbe meg a pirosba lehet nálam belépni. Nem, mert nekem, én másba jöttem. Honnan gondolod? Onnan, hogy neked van türkisz, De nekem meg nincs. akkor bellobbi? Nem fogok lobbizni, mert nem tudok oda menni hozzád. Jó, akkor én is felrom. Vagy mindketten lobbizzunk, és akkor úgy. Annyi segítek, hogy gyűjts úgy 15 darab bronzot, azt abból vegyél követ, és azzal építkezve a főpontig, keresd meg a... Bedwars 1, szerver. Én most nem lépek ki, még fél perc van hátra. Ennyi achievementem van, 2! Gyere ide, Bedwars 1 szerver, Ott vagyok. és a Bedwars 2.
Gyere gyorsan, amíg a klónbedre felléphetsz, mert a pirosban van egy üres hely. Gyorsan. Nem tudok. 6, Figyelj. 5, 4, 3, 2, 1, ez elindul. Ez jó pálya. Gyorsan. Ezt gyorsan megnyerem azért, ha nem baj. Szeretnék egy kis bét most. Oké, ennyi elég lesz. Veszek blokkot gyorsan. Felrohanok. De azok hogy élnek el oda olyan gyorsan? Már... Ez nem lehet igaz. Akik nézik ezt a videót, azok tudhatják, hogy igen, én mindig ezt a módszert használom mostanában. Néha szokott sikerülni. Hát csak néha, ami egyenlően nullával. Nem. De nem állam, megint befalasztok. Ez a csapattársam a folyó. Itt át tudok jönni, talán nem tudok. Vagy máshogyan megoldom. Annak csákánya van, annak csákánya. Csákja, csákó. Így kell ezt csinálni. Kaptam egy homokkőt. Ne, leestem. Pedig van 2 aranyalmám. Na, nézzük, figyeljetek gyors, és meghaltam. De hol vagy? És beléptél valamibe? Igen. Akkor most már lobbizzunk. Melyikben malom, vagy a homokágy? Nem tudod? Nem. Na, itt vagy. Az előbb itt voltál, mi belép? Mind a 2 tele van. 14, 13, 12, 11, 10. Én itt kint van. Na jó. Akkor mit csináljak? Escape. És mutatok valami nagyon jót. Nem biztos, hogy egy csapatba fogunk itt kerülni, de akkor is tetszeni fog ezt szerintem őket. Hol a bronz szerző itt? De elosztó. 7, 8. Elosztó, mondva. Redstone Craft elosztó. Keresünk egy LFC elosztót. LFC. LFC. Hol van, úristen? Nem tudom. Szerintem másó elosztóra megyek. Jobb klik. LFC szerverek. Nekem ez nagyon begol. Kivettem a redstone blokkot. Most itt tartom a kezemben az LFC szervereket. Nézd meg a videóból. Tényleg itt van a kezemben. Ez kemény. Keresem. Creative, TPVP, Beton, Skybox, Skybox. Szerintem nem. Home Games. Ezt kipróbálom. Mi a... VT... Mindegy, beléptem. Ez most mi?
tudom, de egyedül vagyok. Na jó. Ez mi? Nem tudom, keresünk valami jó szem. Nem megyünk fel Chronix? Nem. Jó, nem. Én amúgy be lehetne jelentkezni. Tudom. Valami... Plusz... Meghaltál azóta belvárosban, mert visszamegyek. Csak azért. Itt van nálam a Bedwars 20-as szerver, játékos szám 55/60, jó, kattintottam és felvettem magamra. Tehát az egy ilyen, tudod, ez egy ilyen, tudod, egy ilyen felső rómus, nem jut eszembe. Itt van a testemen, itt van a testemen a 20-as szerver. Ez jobb, mint amikor a kezembe tartottam a Redstone Craftot. Most már eltűnt. Meghalták, kiküldtél a spawnra. Még egy menetet kéne együtt játszanunk. No, ez pont ide. Egy menetet kéne együtt játszanunk, és utána tudnánk... Egy menetet kéne még együtt játszanunk, és utána vége lenne a videónak, mert mennyi ideje veszem ezt? 41 percre. Viszont belépod a sárga csapatba. Szóval, hogyha kiestél, mert akkor én is kilépek. Ott lópolni. Léjjelni. Lópolni. Ilyen szokásos. Sok ászos. Tudod, milyen a sok ászos szerver? Egy csomó okos van rajta, sok ászos. Szerintem én kiderítettem, hogy honnan jön a fény, de nem biztos. Tudod, melyik fényre gondolkoz? A világít az agyablok. Tudod? Baszki. Mi az? Kiestem. Játékból. Aha. Akkor én is belobbizott. Akkor egyes szerver. Nem? És akkor várunk, amíg elindul el, te hol vagy? A középső? Itt vagyok. Mi van a középsőben? Hol vagy? Gyere ide hátrébb. Itt vagyok. Menjünk oda a felközép. De az még fut. Mindegyik fut, kivéve az, amiből kiléptem, de az tele van. Gyere, akkor menjünk másikba. Jó, akkor beloppizott. De mi olyat, ahogy kevesebben vannak? Melyiket? 15-ös ez a búza. Mi? 15, nem, 9-es szerve, ez a sütő. 9-es. Oké. Na itt ez a 39-es létszám, vagy meg akkor is sokan állnak itt. Itt legalább kevesebben. No, az a malom az lobbyban van, jobb oldalt, akkor lépjen már be gyorsan. Hol? Jobb oldalt, ez még lobby. De nem találok. Kemencébe mentél? Igen, a kemencébe. És most nincsen iránytűn. Nem baj, de hol vagy? Nem Gyere tudom. középre. Utána Arra? nyom, gyorsan, amíg el nem indul. Azóta elindult. Mely? Elindult. Te is ki? Elindult a szerver. Hát, nem lehet igaz. Majd várunk, amíg az egyik befejeződik. Na,
Az a homokagy, az mindjárt befejeződik. Sőt a benzinkút. Szerintem én a benzinkútra nem fogok többször visszamenni. Tudod, ez volt az, amelyiken úgy kb. Egy órát ültünk. Emlékszel? Ez volt az. Aha, a benzinkút. Menjünk a benzinkútra, az nekem tetszett az a pálya. De mindjárt véget. Amelyik hamarabb véget ér a homokagy, vagy a benzinkút, arra megyünk. Ja, amúgy, hogyha már csak ketten vannak fent, akkor be lehet lépni, csak mondom. De Lobby van. Engem már véget az egyik. a homokagynak mikor lesz vége? Nem tudom. Szét bolyog bele az ágyba. Nézd, ágyban vagyok. Szó szerint. Azt hogy? Nézd. Ide jössz, leugrasz erre, átmész egy másikra, és ide teleportálsz. Most én is benne vagyok? Na most igen. Hát ez mi? Nem, mint egy ilyen lépcső lenne. Legközelebb, ha építek valamit, akkor ágyat fogok használni lépcsőnek. Ja, Melyiknek lesz már hamar vége? tudom. Addig parkőrözök. Mert én megtehetem. Melyiknek van? Melyik? Innen amúgy le lehet sétálni, csak úgy simán a parkőrre. Honnan? Hol vagy? Mindegy, megyek vissza. De utána még egy picit talán Skype PvP-zünk és enni. És úgyis van idő. Ha nem így behozom senki. Most már magam is ugyanolyan tart, mint az homokagyban már csak 4-en vannak, gyere gyorsan vissza a táblához. Itt vagyok melletted. Hárman? Kattints, és beléptem. Ez az! Mondjuk legyünk sárgák. Sárga? Sárga. Te már beléptél? Beléptem. Én is. Ez az. Annyi, hogy szedj fel pár... és kidobott. Miért? Mert vége van. Lépj be vissza gyorsan, én ezt megcsináltam, és sikerült. Visszaléptél sárga. Sárga! Már itt vagyok. Jó. És pont ugyanaz a csapat, ami volt. Tudom. De hol a lámpa amúgy most komolyan? Szerintem ott az üveg mögött, hogy nem lesz. Na jó, aki tudja, hogy hol van az a... Nem lehet, hogy csak egyszerű effektet raknak be? Lesz. De aki biztosra tudja, hogy hol lehet egy Az- lámpa... Gyere ide, ahol én vagyok, és látod azt a pici akármit. Látod? Aha. Az ott mi? Csak közelebb jönnél, akkor látsz tudni, hogy ez egy sziget. Beakadok a pókáromba. Innen, igen, az egy sziget, mert ezeknek a végén van egy ilyen üveg. Na nézd, ott van a középpont. Hol? Itt. Az a... Ó, ezen voltam, és ez nekem nem jött be. Igen, ott a középpont. Ott lehet szerezni aranyat és magasugrókot. Mi itt voltunk annál, ami ott van, ahova most kattintok. Onnan abba. Lényeg, hogy te gyűjts össze 15 izét, én is összegyűjtek, és akkor gyorsan vegyél be csak olyan követ, maximum egy kardot, és menj. Az a tutiti. Tényleg ott, ahol voltunk, becsámpoltunk a középső szigetre, és ott van aranyalma, meg magasugró-poti. Tudom, én mennyiszer mondtam, hogy ott van magasugró-poti. Szerinted hogy ugranak hát olyan magasról hozzátok? Meg van arany is amúgy, csak nem akarom mondani.
Igen, végre maximum a wifi el. Megint. De miért vannak itt ennyien? És megint nem számol vissza. Miért? Nem számol vissza, mert olyan kevesen vagyunk. Istenem, Jaj, megint valaki kilépett. hülyék. Addig, Vagy csak azért, mert szopatni akarnak. addig inkább menjünk Skype PvP-zni, nem? Én maradok. Szerintem nem fognak vagy... Ez is elhagyta a játékot. Mégis mit vársz? Alig vagyunk már. Mondom, hányan vagyunk. 3. Hát 6-an vagyunk. A sárga csapatban 3-an, meg a kék csapatban 3-an. Kék. És mennyitől indul a játék? Nem tudom, de mindegyik csapatban kéne lennie 2-nek. Ez biztos. Azt szerintem egy ideig menjünk el Skype PvP-zni. Talán. Nem? Az jól jönne most. Miért írod, hogy bidizel? Nem tudom. Csak hogy így nézzenek jöjjenek, tudod, utána az emberek, mint hogy itt soknál csináltak, felmegy egy híres szerverre, akkor mindenki így áll körülötte, így, hogy kérdezi, hogy te tényleg az igazi vagy? És Igen. kidobott. Ó, de köcs. Hova Nem menjünk? tudom. Én ezt képelek. És felmegyek mondjuk a MyShow osztó Skype PvP-jére. Ne oda menj. Akkor el lesz normál. Custom Craft. Igen, a Redstone Jó, Craft. klik Skype PvP szerverek. Várjál. Menj a utolsóba, az öngyújtóba. Ok. Mi? Nekem nincs olyan. Én feljöttem az RSC szerverre. Jobb klik. Ez a Igen. kard. Nem, legfelül a könyvesbolc, bal alul be a ágy, mellette 2-vel a gyémánt kard. A gyémánt kardra kattintasz, behoz egy sort, és abban az utolsó. Ez gyönyörű. Oké. Igen, itt vagy. Szerintem működjünk együtt. Oké. Ott van ingyen kard. Nekem nem töltött be, mert én egy csomó ülőt látok magam alatt. Nem töltött be, na, betöltött, jó van. Ingyen alma, várjál. Na, én átveszem Rébusztól a napi irádámat, és egy fejlődési talán. Én már elcsampoltam valahova. Ez finom volt. És mindjárt megyek. Veszek egy fapálcikát. És akkor let's go. Halljunk meg mind a ketten és menjünk vissza, mert én eljöttem a gombáról. Én meg eljutottam egy magas házhoz. Na jó, ez itt most rétét. Csak hogyha szépen akarok fogalmazni. Van lefele egy járat, és itt sincs semmi. Hát, akkor... Bakker, ide miért kellett eljönni?
beindulok ide, hát itt már lesz van. Ja igen, ezen a szerveren azt hiszem már jártam, amikor egyik osztálytársamnál voltam. Melyiknél is elmondanád? K betűvel kezdődik. És Vastyákány. Mivel? K. Mivel? K. Nem mondjuk el, hogy ki volt az. És Kakaós Pistike. igen, és találtam Vastyákányt, hogy próbáltunk visszaugrálni, nem sikerült, aztán jöttem rá, hogy per home, csak nem nagy betűvel. Nincs jogod ehhez, akkor pedig még volt. Akkor így per home, ott is voltunk a csomó Vastyákánnyal. És van itt valaki, és leestem. Várj, spawn pointon vagy? Bemutatom. Nézd, itt vagy a fal mögött, csak nekem bagol. Nézd, itt vagy, ember. Itt vagyok előtted. Oké, látlak. Bemutatom, hogy hol van a Vastyákány. Nem megölöd. Hogy kell beírni a kitet? Csak kattints a táblára. Te melyikre kattintottál? Ja, hogy többet is lehet. Ja, jól van. Na, gyere, nézd, megmutatom. Csak kövess. Ó, tudsz nekem venni egy olyat, mert nekem nincsen hangom. Nem is kell rá, csak kattints a zsoldosra. Azt is lehet, de én nem is vagyok VIP. Én se. Én kezdtem vagyok. Én is. Ó, Várjál, akkor... Ez tényleg VIP kell. Ez de jó. Várj, mit tudok még kirabolni? A zombit is megkaptam! Igen, én is. Pedig nem is vagyok ilyen. Nézzél rám. Ja. Hé, neked is ilyen. Figyelj, ezt nézzek ilyen öltözett dús leszek. Na menjünk. Itt van. Merre? Megmutatom, merre van a Vastyákány. Nézd. Először ezt a kettőt kell átugrani. Nincs is olyan messzi, igazából 3 ugrás az egész. Erre eljössz. Ezt is megugrod, és kb. Itt is vagy. Bejössz ide a házba. Feljössz ezen a lépcsőn. Most feljössz ezen a lépcsőn. És itt van. Én most kirabolok amennyit tudok, és gúzok haza. Az kell, hogy nem lehet használni a per home parancsot. Én is gyorsan tűnök. Visszautat remélem már csak tudod, mert nem fogom mutatni. De most rohanok. Én meg most csak követlek. Akkor mégis mutatom. És hogyha leugrok, akkor is követni fog. Akkor nem. És ne! Te mondd, hogy nem estél le. Én nem. Há, köszi. De. Há. De ott hogy jutsz haza? Kérdőjel. Hát már majdnem átugrottam. Gondolom ugyanúgy, hogy odaugrottál igazából. És kis ügyességgel. Nem lehet hozzáni az, hogy betog fal. Használj. Szóval kimondod azt, hogy togledon fal, és eláll az eső, mint hogy én most csináltam. És kidoblom az egész táblát. Tényleg az egészet kirablom. Aztán a felét, aztán a negyedétől, így mindig. Úgyhogy...
Ha látnád most az inventorimat, tényleg az egész vasrákennyel van tele. Hát az előbb az enyém is azzal volt. De nekem minden kis helye. Vagy nézd vissza a videóból. Mindjárt ott vagyok. Ne. De ott hogy a rákba kell ugrani? Leestél? Nem lehet használni a parancsot. Mert nincs elég nagy rangot hozzá. Talán azért. Elállt az eső, Happy. Megint esik. Ja, megint most átállt. Milyen peklan? Peklan. Csinálunk egy klánt. Aha. Ugye csak hazaviszem ezeket a vascsákányokat. Ja, és nem lesz szerintem ma elvedve az ezek után. Mind a ketten mentünk egy-egy menetet, meg volt. Meghaltunk. De meg volt legalább, nem? Visszajutottam, átjutottam a feketére, és fent vagyok! Yeah! Figyelj, hogyha leesik, akkor ott meghalok, és passzolják nekem néhányat. De nem melyik blokkról ugrasz? Jönnek, csendort kardal! El van csendorba! Itt vagy? Megütöttek, leestem. Itt vagyok, Mikor itt lesz? vagyok mögötted. Hagyj már néhányat. Oké, gyere. Hol vannak a izék? Betettem a dobozkába. Nekem itt nagyon begol. Nézd, itt van a doboz. Itt 1, 2, 3, 4, elég? Nézd, menjünk egy helyen, nézd ide a fa mögé. Hol vagy? A fa mögött? Én a fa előtt. Várjál, én megpróbálok hátrébb állni. Ezen a területen nem lehetséges, azt írja Csinálok ki. egy klánt. Klán készült. Várjál? Várj. Klón. Vagy gyere el velem, és akkor másik szigeten lehet. Készítve. Mi legyen a klán neve? Zsoca Zeus. Oké, Zsoca Zeus. rövidítés az a ZH. ZH, oké. Megfelelő jogosultságot. Mi a volt? De akkor menjünk másik szigetre, te hol vagy? Én most elugráltam valahova. A gombás Itt vagyok a izénél, adok neked egyet. Én a gombás szigeten vagyok. Jaj, ez a gombás sziget, itt ez jó sziget, legalábbis nem tudom, hogy itt mi van egyszer, de lejutottam, csak megöltek. De megnézem, hogy itt mi van. Vaskad! Vaskad! Kezdő védelem alatt állsz. A vascsákányához képest semmi. Mihez? Vaskadhoz. Tudom, hol van. Na jó, szerintem én mostantól Skype PvP-re fogok jönni. Akkor majd lesz egy Skype PvP közös. Ja. Akkor te
Te vagy a gombán? Aha. Hol van a gomba? Tudod, én most megpróbálok kijutni innen, gyorsan haza akarom vinni ezt a néhány kardot. Néhány, egy egész. Hol van? Hol van a kard? Mindjárt mutatom, csak visszajumpolok. Ez az. Gyorsan lepakolom a cuccaimat. Lepakolom az összes vaskardot, ami elfért nálam. És ebben még férne, szóval fogok hozni. De attól még nekem itt oldalt kiírja a top klánokat. Tudom, de attól még nem vagyunk benne a klánok. Nem csináltam. Na, nézd, mutassam. Aha. Jumpolj itt át. Tudom, ide egyszer eljöttem, amikor te nem találtál meg. Most add a cserkényt. Hol van? Csak 3-at kaptam. Mindegy. Igen, csak 3-at. Nézd, itt beugrasz a kútba. Tudod, ugorj a kútba, ha mondom. Van ez. Itt szépen leúszol. Az És itt a igen. tábla. Hol? Itt előtted. Most pakolom ki. Nem látom. Úristen, ott van! Ja, ott! Hazatűzök gyorsan. Lepakolom az új cuccaimat. Az. Amúgy tényleg most jut eszembe, nem akarom minden héten csinálni egy ilyen mesterencés videót. De, akarunk. Jó. Megbeszéltük minden héten pénteken, ha ráérünk, akkor lehet, hogy valaki aludt. Hát nekem ez az idő mindig. Nekem ez az idő mindig, ez a... Ez az. És a kútból, hogy mászol ki. Hát van egy hely, ahol csak egy fél blokk van. Igen. Ott ki lehet. Na még egyszerűen elmegyek, és szerintem én utána már vége. De segíts nekem! Megvan. Hol van a visszajump? Az a hol a fősziget? Hol a fősziget, bakker? Az, ahol sokat kell jumpolni. Én itt majdnem... Na, addig megnézem, hogy hol tartunk. 1 óra 8 percen, hát akkor még ráérünk, nem? De bakker, lássák a rakás karddal! Meg a 64 darab almával. Milyen alma? Piros. Na, álljunk meg a spawn pointon, de nem menjen. Itt Álljunk vagyok egymás a mellé. És F5. Hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Én 7024 voltam, itt volt velem Soca 66. 2 aval. Yeah. Akkor ennyi lett volna. Sziasztok. Mennyit vettél? Pil, mennyit vettél? Megnézem, Mennyit? ez most kezdődött, ez 1 óra 9. perce. 12 perc. 1 óra 12 perc Skype-olunk. Úristen, 1 órás videó, bakker. Vaj! Na. Sziasztok. Nem baj. Sziasztok. Beállt elinkezelni. Na. Tényleg. Na.